nagyon-nagyon meg vagyok lepve, és nem is hittem volna, hogy ebben a kis országban ilyen nagy sok tehetségek vannak. Én úgy gondolom, hogy a legfontosabb a közönség véleménye. Őrülten, nagyon kíváncsi vagyok, ki lesz a győztes. Én is nem tudom még. Mit mutatsz nekünk ma este? Zoli, ma este megmutatom, hogy mitől lettem híres. És jól nézzetek ezt meg. Készen álltok? És jól nézzetek. Megint megkérdezem. Készen álltok? Ezt jól néztek meg. Nézzetek ezt a fekete mérget! Nézd! Bolond vagy? Bolondok vagytok? Úgy néz ki, hogy igen, ott bolondok vagytok. Nézd! Most én kérdezem, normálisok vagytok? Nézd meg! 1, 2, 3, működj! Nézd meg! Most még valamit, iszonyatos dolgot fogok mutatni. Annyira hidegrázos és eszelős dolog, hogy sokkolni fogtok tiket. Ereimben magyar vér folyik, és büszke vagyok arra, hogy magyar vagyok. Remélem, hogy hamarosan visszajövök hozzátok, és most utoljára tőlem a szívem nektek.